Sziasztok srácok, lányok! Itt vagyunk egy kövi videóban, és ebben a videóban pizzapopázni fogunk. Na hát menjünk be, hát nagyon szívélyes fogadtatás. Mindegy, menjünk be, és nyomjuk meg ezt a csodálatos piros gombot. Merre megyünk? Doom. Ajaj, haha. Jézus Mária! Te jó Isten! Hát ez nem valami... Na jó, mert szerintem menjünk. Ez nem valami barátságos. Go back mode. Ajaj. Ajaj, hát... Van egy olyan sejtésem, hogy menekülés lesz itt, vagy valami olyasmi. Talán. Valahol biztos lesz menekülés. I can see you. Aha. Pizzákat kell követni. És hol van a pizza, papa? Papa, pizza. Pizza, papa! Jézusom! Pizza, papa! Pizza, papa! Túléltük. Na, nézzük. Áú, ez fájt. Hogy ugorjam át ezt? Nézzük. Ui! De ez lehetetlen. Would you like to pet zsáma? Nem akarom magamat megvenni. Köszöntem szépen. Aha. Úgy. Jó? Ez az? Jó. Végre feljutottunk, nézzük akkor. Óvatosan kell menni ezeken a csöveken. Úgy miért van egy pizzázó alatt ilyen trucsi meg emberek? Mindegy. Én remélem, hogy normális pizzázóban nincsenek ilyenek. Na hát, menjünk fel ezen a csodálatos létrán. Oké. Doom is coming. Mit jelent az, hogy Doom is coming? Don't touch the cobweb. Aha. Észben tartom. Mi ez, egy hatalmas nagy pizza? Papa. Aha. Jó. Don't touch the cobweb. Jó. Sikerült. Oké, sikerült. Jó. Ne! Nem kérek pet dinosaurt, hagyjál meg. Na nézzük. Jó. Oké. Itt nagyon kell majd figyelni. Oké, túl fogunk jutni. Ez az? Jó, és itt be kell gondolom. Menni. Jézus, Atya Mária. Úram, Isten, hogy mi van itt? Ez egy kínzás, ami itt van, komolyan. Mi ez, egy ókori börtön? Vagy így ilyen tüskék vannak? Ez nem hasonlít nekem egy pizzázóra. Ó, Jézusom, itt 10 000-szer meg fogok halni. Aztán talán. Vagy lehet, hogy nem. Aha, ez megy. Hát ez easy. Csak nehogy elszóljam magam. Ez easy. Talán. Oké. Ez az. Már csak ide kell. Hogyha itt leesek, én nem tudom, mit csinálok. Na. Up. Aha, hát eléggé hívogató. Hopp. Na gyerünk. Jump. Hát oké. Fölmászok. Nem tudom, mi vár rám fönn. Leestem a létrámról. Menjünk föl és nézzük. De nem hiszem el, hogyha még egyszer he's here. Ki van? Aj, ne. Én ezt nem akarom, én ezt nem tudom végig csinálni. Jön. Papa pizza. Pizza, papa. Haha, béna, no. És tudod, most ugrana az arcomba. Oké. Remélem a végén lesz azért boss fight. Ilyeneknél szokott lenni. Hopp. De milyen jó vagyok. Hopp.
Hopp. Na most szóltam el. Ó, hogy szétesett. The deal is hurt. Event. Jézusom. Hogy szétestem. Au. Ez is komoly. Szegény testem. Úgy széthullottam. Na. Gyerünk, hopp, hopp. Na, nem akarok politblastert. Új. Find the crowbar. Jézusom! Jézusom! Úristen, mi ez egy kannibál ember? Jézusom! Köszi! Fúj! Jézusom, na jó. Find the crowbar. Oké, rendben. De jól meg van csinálva ez az animáció. Megint ez a gyönyörű szép kerek, piros gomb. És akkor haladunk fel. Na, végre valahára föl... The deer is hurt. Végre valahára fölértünk. Ez nagyon nehéz. Na, várjunk. De nem már. Akkor kell indulni, amikor már így... Jó, kövit megvárjuk azért. De ne, hát ez lehetetlen. Lehet ebben a játékban sprintelni? Ó, srácok, itt fogunk meghalni. Jó, hú. Ne. Ne. És ne. Hopp. Hát ez a legnehezebb része szerintem. Oké. Nem már. Hát ezen én itt ki fogok rage-elni, azt tuti. Ouch. Ez fájt. Bárcsak tudnék ebbe a játékba sprintelni, olyan könnyű lenne az életem. De nem is kell, mert túljutottunk végig. Ez a konyha, na leássuk a szörnyűséget. Jézusom! Ezek embereket darált be? Te atya úristen, hát ez egy őrült, ez a pizzapapa. Jó. Ui! Ne! Embertesteken megyek keresztül, fúj de undorító. Jézusom! Azt a mindenét, a gombás levesét. Le fogok esni. Ezt én nem bírom. Ezt az én agyam nem bírja. Hoppon. Down this way, down this way. Hoppon, nagyon kedves fogadtatás. Ja, nem a lávában vagyunk, fogadjunk. Hanem ide. Nézzük. Ajaj, ezek a parkűrök, ezek nehezek. Hopp! El fogom őket rontani, figyeljétek meg. Na, mászunk már föl. Ez egy nagy májzék. Jó? Már megijedtem magamtól, hogy nem tudok fölmászni. Jó, menjünk. This way, ez az út. Oké. De hát, ez lehetetlen. Lehetetlen ide felugrani. Na, nézzük, ő hogy csinálja. Go! Come on! Come on! Te come on! Hát ez fenomenális. Hogy kell ezt kivinni? Ajaj, lehet, hogy... Aha, várjunk csak. Kellikú ehhez a játékhoz. Aha. Értem. Exit. Oké. Run home. Miért itt jön a pizza papa? Vagy mi lesz? Persze, run home. Biztos nem lesz sem... Ne, de lesz. Jön a pizza papa, papa pizza. Pizza papa. Papa pizza jön. Jön a pizza. Jön a pizza. Jön. Nem tudom, hogy merre van a home. Azt mondja, hogy run home. Almost move.
Kivittük a játékot, na nézzük, mik vannak itt. Kacsa, az mindenhova kell. Na jó, ez. És a libikóka, hát oda más player kell. Aha, ilyen peteket. Lightning pad, az. Aha. Így elmehetek segíteni másoknak, ez tök OP. Na várj, itt is megkapom a pizzapapás effektet, így is, hogyha kiviszem. Ui, ui. Na mindegy, én most így körbe repülöm az egész mappot, de egyébként nagyon szép azért. Na oda most én elmegyek. Mi az ott? Az micsoda? Nagyon én arra kíváncsi vagyok. Megnézem. Várjunk, Shadow Pet. Jó, Shadow Pet. Ez a Shadow Pet, ez nagyon menő. Fire Pet, ne! Hát, srácok, lányok, ennyi lett volna ez a mai videó. Iratkozzatok fel erre a szarvasra, aki magányosan teszi fel a videókat, és sziasztok!